Nem is gondolnánk, hogy mindennapos életünk során hány helyen vesznek körül minket lézersugarak, van a CD lemezjátszóban is, a pénztárgép is ezzel működhet, sőt, az orvosi kutatásokban, illetve a gyógyításban is használják. Viszont a lézersugár arra is alkalmas, hogy ezzel kisüljék az esetleges hamisított okmányokat és pénzeket is. Erről beszélgetünk stúdió vendégemmel, dr. Kozma László fizikussal. Jó reggelt kívánok, köszöntöm Önt nálunk. Köszönöm, jó reggelt. Lézer. Ön lézer spektrológiával foglalkozik, ha jól tudom, 1968 óta. Hogyan választotta ezt a kutatási területet, hiszen akkor az nagyon nagy újdonságnak számított még. Ez kötelező irányváltás volt 68-ban, ugyanis azelőtt a Szegedi Egyetemen, ahol én pályafutáson kezdtem, fluoreszcencia kutatással foglalkozott a teljes egyetemi tanszék, és ezt követően, amikor lehetőség nyílt lézervizsgálatokra, természetesen váltott a Szegedi Egyetem is, így kezdődtek el a lézerkutatások. Természetesen nem hagytuk abba a spektroszkópiát sem, mind a mai napig én magam is foglalkozom spektroszkópiával, és a kettő együtt a lézerek adta lehetőség, az különleges lehetőségeket biztosít a spektroszkópiában is. És hát ennek nagyon sok alkalmazott lehetősége, területe van az említett, amit bevezetőben említett, az orvostudománytól kezdve a híradás technikáig mindenütt előfordul a lézer és a spektroszkópia kombinált alkalmazása. Pécsettőn hozta létre a fizikai kísérleti laboratóriumot, viszont én azt gondolom, hogy nagyon furcsa és nagyon érdekes, hogy a lakásán is foglalkozik a lézerrel. Mit csinál vele otthon? Hát az ottani lézerekkel foglalkozás nem annyira élvonalbeli lézerkutatás, inkább alkalmazott jellegű. Egyrésztről a lézerterápia, ami Pécsről indult a 80-as évek közepén, országos elterjedése a Pécsi Centrumról indult egy megtorpanás után. Ez nyilvánvaló olyan alkalmazás, amihez kapcsolódó műszerek előfordulhatnak egy magánlakás, illetve egy kis vállalkozás területén is. Ez az egyik terület, a másik pedig hát a okmányvizsgálattal kapcsolatos alkalmazás, ha bár az okmányok azonosításában nagyon visszaszorult a lézer, inkább a holografikus csíkok, amik a köztudat is ismer, hogy az okmányokban, így a bankjegyekben is benne van, ezeknek a készítése elsődlegesen lézertermék, a visszajátszás az már természetes fényel is mehet, viszont hát maga ez az egész kör a lézerekkel is kapcsolatban van, és a spektroszkópiában val is. A bankjegyekben inkább a fluoreszcencia, ami a köztudat nagyon jól ismert, hogy ultribolya fényjel megvilágítva a bankjegyek világít. Tanak fluoreszkálnak, különböző idomok jelennek meg, amik természetes fényben nem láthatók, vagy pedig hát szint váltanak megvilágítás hatására. Ez egy új területe a okmány és bankjegy biztosításnak, az utóbbi években kezdett el elterjedni, és hát ezzel kapcsolatos fejlesztések azok, amik hát a környezetemben zajlanak különböző helyeken. Arra kérem, hogy foglalja össze röviden, hogy hogyan működik a lézer, tehát hogyan határozza meg, és mennyire pontosan azt, hogy egy anyagnak milyen összetevői vannak, akár molekuláris szinten is. Hát a lézer működés, az ma azt hiszem, hogy nagyon nehéz röviden megfogalmazni, hogy mit értünk el attól, és annyi fajta lézer fejlődött ki az utóbbi 30-40 évben, hogy legkülönbözőbb megoldások, műszaki megoldások vannak a működésben. Kezdetben ugye arra azt állítottuk, hogy a lézer működéshez szükséges megépíteni egy rezonátort, amiben a fény oda-vissza haladt át két tükör között.
ma már nagyon sok olyan lézer működik, amivel nem található, meg ilyen értelemben a rezonátor. Tehát egy nagyon gyors fejlődésen alapja mindenképpen a kényszerített sugárzás, és hát ez tesz lehetőséget különleges tulajdonságú fényelőállításra, és ezzel a több irányú a különleges volt. Az egyrészt a nagyon-nagyon rövid időtartamú fényimpulzus előállítás, ez azért nagyon lényeges, mert ugye egy molekulán belül a részek rezgése nagyon rövid idő alatt zajlódik le, és azzal, hogy ennek a rezgésnek a részleteit akarjuk vizsgálni, akkor nagyon rövid jelekkel kell megvilágítani, hogy információt kapjunk. A másik nagy terület az a ultranagy energiák előállítása. Van már lézerekkel olyan nagy elektromágneses térerősséget lehet előállítani, olyan energiakoncentrációt, ami a óriás csillagok belsejébe fordul elő, tehát teljesen új lehetőség nyílt a kutatás, a gyakorlati alkalmazásra, és ezekkel a nagy energiájú lézerekkel, például ami az ipari alkalmazás, a legkeményebb anyagokat lehet vágni, fúrni, és különleges műveleteket lehet megoldani, hogy itt lehet tudni a lézeres edzésről, amikor a felületen történik, tehát a legkülönbözőbb dolgok megtehetők, és hát a méréseknél ugyanígy ki lehet válogatni azokat a lézer tulajdonságot, ami egy típusú anyag tanulmányozás, vagy méréshez szükséges, és ebből a szempontból nagyon lényeges az, hogy a lézerek rendelkezésre állnak. Ilyen anyagok például a különféle okmányokban elhelyezett csíkok, illetve a pénznek is, nézőink is biztosan emlékeznek arra, hogy nem túl régen, a közelmúltban volt, azt hiszem, hogy Vas megyében az a botrány, ami a hamis 5000 forintosok körül tört ki. Hogyan vizsgálhatják meg ezeket a pénzeket lézerrel? Hát ezekkel ez a vizsgálatokhoz nem feltétlenül szükséges lézer, ugyanis a bankjegy azonosításban ugye a színes fénymásoló technika például különleges lehetőséget biztosít, nagyon jó másolatokat lehet készíteni. Na most emiatt azok a bankjegy biztosításnál igyekeznek olyan jelzőket elhelyezni, amelyeket a számítógép nem visz át. Most a rajzolatoknak a színhű és alakhű másolatát megoldja a számítógép, megoldja a fénymásoló. Hát persze a számítógép szintén felhasználható nagyon sok minden manipulációra. De azért tippeket ne adjunk arra, hogy hogyan. Na most a fluoreszcens jelek, amit beraknak a bankjegyekbe, azok viszont a számítógéppen nem vihetők át. Tehát egy szemre nagyon jó minőségű másolat a fluoreszkálásnál, fluoreszcens ellenőrzésnél nem mutat fluoreszcenciát, úgyhogy ezt úgy szokták megoldani utána, hogy valahogy ráraknak el a sorszám fluoreszkáló jelölését is megoldják a hamisítók, viszont spektrálisan meg lehet mondani, hogy ez a hamisítványa vagy eredeti, úgyhogy le lehet ellenőrizni. Mindenképpen a technika fejlődésével egyre modernebb hamisítás, egyre jobb hamisítványok készíthetők. Ennek megfelelően a védelem is egyre bonyolultabb lesz, és a védelmi jelek azonosítása vagy meghatározásához feltétlenül egyre bonyolultabb készülékeket kell alkalmazni. Tehát ezért van az, hogy újabb-újabb védelmi rendszerek üzembeállítása mindig azzal jár, hogy drágább készülékek kerülnek be. Hogyan van ez az összefüggés, hogy először hamisítják a bankjegyet, és utána találják ki azt a védelmi rendszert, ami kiszűrheti ezeket a hibás, illetve hamis bankjegyeket, vagy fordítva? Hát első hamisítás mindig ugyanis azt kényszeríti arra a okmány kiadóját, hogy védje, de hát nyilván most ez egy kicsit meg is fordul, mert jelen pillanatban, ha valaki egy okmányt készít, feltétlen gondolni kell arra, hogy ne legyen hamisítható. Tehát egy egyedi okmánynál, mondjuk egy kötvénynél, vagy egy forgalmengedélynél eleve arra gondolnak, hogy ne legyen hamisítható.
Papíron már létezik az euró, bankjegy formájában még nem, viszont már kereskedhetünk vele. Talán ez jó hír a pénzhamisítóknak is, hogy most már nem kell mondjuk a konvertibilis valutákat külön-külön hamisítgatni, hanem elég az eurót. Milyen gondolata van erről? Hát azt hiszem, hogy ez kölcsönösen biztosít előnyöket, ugyanis a védelemnél is egy védelmi rendszert lehet alkalmazni, beleértve a készülékeket is. Jelen pillanatban az a helyzet, hogy ugye a különböző, csak a bankjegyekre gondolva, különböző bankjegyeknél más rendszerű biztosítás van. Így például a dollárban fluorescens jelzés nincs. Mágneses jelek szolgálnak azonosításra. Ennek megfelelően, hogyha például a francia franc, a dollárt vagy a magyar forintot nézzük, akkor ugye különböző berendezések szükségesek az azonosításhoz. Most azzal, hogy euró lesz, nyilván ez a dollárt nem zárja ki, hiszen de európai közösségről van szó, azért nagyon leegyszerűsíti, és ennek megfelelően a minősítési rendszer, illetve a biztosítási rendszer minősége is jobb lehet. Úgyhogy ez egy kettős dolog, ugye. Én köszönöm önnek a beszélgetést, sikeres kutatást, termékeny munkát kívánok. Köszönöm szépen.